Kedves bérmálkozók, Krisztusban kedves testvérek! A mai evangéliumban a kérő imádságról hallottunk. Van, aki azt mondja, nem kell Istentől imádságban semmit sem kérni, mert úgy is tudja, hogy mire van szükségünk. Csak hogy az ilyen elméleti okoskodás idegen a kereszténységtől. A mi hitünk nem filozófiai spekuláció. A názáreti Jézus Krisztus tanítványai vagyunk. Az ő személyére megy vissza az evangéliumok hagyománya. Márpedig ő, bár figyelmezteti hallgatóit, hogy az imádságban ne szaporítsák a szót, mégis kérő imádságra tanítja őket. Magában a mi atyánkban is számos kérést hallunk. Arról pedig ráérünk töprengeni, hogy miért jó, miért helyes az imádságnak ez a módja. Annyi viszont bizonyos a számunkra, hogy ez megfelel Jézus tanításának, vagyis helyes és értékes szokás. A most olvasott evangélium részleteiben azonban a kérő imádságnak egy különleges fajtájáról hallunk. Nem csupán egy valakinek a magángondjáról szól Jézus, hanem beleilleszkedik ez a kérés Izrael népének könyörgésébe, meg azoknak az igazaknak, azoknak a kis csoportoknak a könyörgésébe, akik Jézus korában nagyon is átérezték, hogy milyen reménytelen, milyen borzalmas a helyzetük. Az idegen elnyomás, az anyagi nyomorúság, mindenféle baj és megaláztatás sújtotta őket. De ott érezzük nem csak Jézus hallgatóságának ezt a szorongását, hanem az első keresztények üldözött közösségének a tapasztalatát is. Ők is megdöbbenten kérdezték, hogyan lehetséges, hogy ilyen borzalmas körülöttük a világ, hogy ők ennyire gyöngék, meg nem értettek, kiszolgáltatottak. Ezért imádkozza olyan sokszor az első évtizedek keresztény közössége, hogy Maranata, hogy jöjj el, Uram Jézus. Ezért kéri vágyakozva, hogy jöjjön már el az Úr, szabadítsa meg őket, és szolgáltasson igazságot nekik. Az evangéliumban szereplő özvegyasszony tehát jelképe mindazoknak az igazaknak, akiket nyomaszt és elszomorít a történelem, mert úgy látják, hogy ott ők a maguk erejéből nem tudnak rendet tenni. Tegyen hát rendet az, aki mindenre képes. Jöjjön el a történelem ura, zökkentse vissza az idő kerekét, szolgáltasson igazságot azoknak, akik igaz módon élnek, azoknak, akik hisznek benne. Erre a nagy imádságra és könyörgésre utal itt Jézus, hiszen megrajzolja biztatásul az igazságtalan gonosz bírónak a képét, aki, ha nem is becsületből, de az özvegyasszony állandó unszolása miatt végül is eleget tesz a kérésének. Isten persze nem az igazságtalanságban hasonlít ehhez a rossz bíróhoz, hanem hasonlít abban, ami az egész képnek a súlypontja, ha tetszik, a csattanója, vagyis, hogy az álhatatos kérés nem marad eredménytelen az Úrnál. Milyen is lesz az a segítség? Hiszen Jézus megígéri a segítséget, azt mondja, hogy hamarosan igazságot szolgáltat nekünk. Mondom nektek, ez a mondom nektek nagyon ünnepélyes forma, hasonlít a bizony mondom formulához, és majdnem az esküvel megerősített ígéret súlyával rendelkezik. Mondom nektek, hamarosan igazságot szolgáltat. Hogyan szolgáltat igazságot az Isten az üldözött, a reménytelen helyzetű, a tisztességes kisembernek,
vagy az ilyen közösségeknek. Azt látjuk talán a történelemben, hogy Isten mindig hamarosan igazságot szolgáltat? Megkapjuk erre a választ Jézus záró mondatából. Csak az a kérdés, amikor eljön az emberfia, talál-e hitet a földön? Először is a hamarosan az Isten mértékével van mérve. Nem várhatták az első keresztények sem, nem várhatjuk mi sem, hogy ma vagy holnap eljön a világ vége, a végső ítélet, amikor mindenki érdeme szerint kapja meg jutalmát vagy büntetését. Nem várhatjuk azt sem, hogy egyik napról a másikra, mint egy varázsütésre, átalakulnak a földön a viszonyok, és ami igazságtalan volt, az igazságos lesz, ami elviselhetetlen, erőszakos volt, abból egyszerre barátságos, kedvező körülmények lesznek. Akkor hát mit várhatunk? Mi ez a hamarosan igazságot szolgáltat? Hogyan teszi? Teszi úgy, hogy láthatatlan módon dolgozik a szívünkben. Teszi úgy, hogy a hívő ember maga körül igazságot sugároz. És ha talál hitet az emberfia a földön, ez a hit már ennek az igazságos rendnek a záloga. Az embereken keresztül kezdi el Krisztus a történelemben a szépnek, az igaznak, a jónak a munkálását. Nem véletlenül tanítja a második vatikáni zsinat, hogy Krisztus rábízta az egyházra, hogy folytassa az ő művét a történelemben. Nekünk magunknak kell szeretettel, Jézus utánzásával szolgálni, és sugározni magunk körül a kiengesztelődést, hozzájárulni ahhoz, hogy a földön is szebb, igazabb, igazságosabb viszonyok alakuljanak ki. Kérjük a mai szentmisében, hogy a bérmálkozók megkapják a Szentlélek világosságát, hogy a bölcsesség, az értelem és a jó tanács lelke mutassa meg nekik az élet minden helyzetében, hogy hogyan tudják maguk körül az igazságosság és a szeretet országát építeni. Ezzel lehetnek jelei a világban Isten szeretetének. Így érezhetik meg már itt a földön az örökké tartó boldogság nagyszerűségét. Ezért imádkozzunk ma is, minden hívővel együtt, Maranata, jöjj el, Urunk Jézus! Amen. Aranymisés papi készföltételem által minden égi és földi áldásával halmozzon el benneteket a mindenható és irgalmas Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek.